Szervuszok, üdvözöllek benneteket a Haladónak az újabb epizódjában. Most egy ilyen rapid horgászatra jöttem ki, a Maconkai víztározón vagyok. Ez most nem egy tervezett versenyhelyszín, hiszen itt már azért régóta rendezünk versenyeket, országos bajnokságokat is. Az apropója az ennek a versenyeket valamilyen szinten kötődik a bajnoksághoz, hiszen a holnapi napon lesz itt a távdobó országos bajnokság, és hát felépítettem a pályát, felállítottuk a srácokkal a sátrat, és hát maradt még egy kis idő ma délutánból, úgyhogy ha meg már itt vagyok, akkor hoztam magammal felszerelést és horgászok egyet. Tehát a Maconkai víztározóról nagyon sokat gondolom, nem kell mondanom, hiszen egy nagyon ismert víz az országban, elsősorban a nagyhalairól híres ez a víztározó, és hát sajnos azonban a vízhiányt ez a víztározó is megsínylette. Ugye a tavalyi évben körülbelül ilyenkor volt a metód világbajnokság, kicsit korábban, de nagyjából ez az időszak volt a metód világbajnokságnak az időpontja. Akkor is nagyon alacsony volt a vízállás, hát most még attól is alacsonyabb, tehát ott, ahol volt még egy szektor, ahol vízbe kellett sétálni, azon a részen most egy nagy homokpad van, benn is a madarak ácsorognak a homokon, és hát ez az egy rész, ahova le tudtam most itt ülni. Itt előttem egy ilyen durván másfeles 1,70-es víz van, és hát nyilván összeszürkült az élettere a halaknak, és az a rengeteg nagytestű pontja, ami van ebbe a víztározóba, most nem bír kimenni ott a sekély részre, hanem azok összezsúfolódtak erre a kisebb területre, úgyhogy jó esélye van ilyenkor a horgásznak arra, hogy itt a maconkai rekordhalakból egyet-egyet elcsípjen. Hát nekem is ez a titkolt célom, hogy fogjak egy-két szép nagytestű pontyot. Nem kell sokat fognom, ha 2-3-at fogok, én már nagyon boldog leszek. Úgyhogy ezért jöttem ki ma, hogy egy jó nagyhalas metódozást csináljak ezen a vizen, ahol egyébként nagyon régóta horgáztam már. Tehát idestova szerintem van már 3 éve vagy 4 éve is, hogy én itt horgáztam utoljára. Úgyhogy nagyon kíváncsiak vagyok, hogy mit fog mutatni ez a víztározó most így október vége felé. Hát nyilván, hogyha nagyhalas metódozás, akkor hoztam magammal etetőanyagot, amivel majd a nagypontyokat próbálom becserkészni. Most is az Akrof termékeiből hoztam magammal ezt a shrimp pasta, ez a rák pasztás etetőanyag. Ugye ezzel horgáztam a 70 horgásztavon is, ott nagyon-nagyon jól működött, és mivel nem akarok sok etetést csinálni, tehát nem akarok alapozást csinálni, nincs is annyi időm most a délután folyamán, 1 kilónyit fogok ebből csupán bekeverni. Adok hozzá még egy kis 6 mm-es nagyobb méretű pelletet, hogy azért legyen ropogtatni való a nagytestű pontyoknak. Úgyhogy ennyi lesz a technika. Igazából nincsen nagyon túlspirázva a dolog. Itt a bot is mellettem, egy 420-as EA Method Carp fédert hoztam most magammal, 4 méter 20 centis, hiszen itt azért 90 méter a belépő szint, ehhez egy 70 grammos kralusszó kosarat fogok használni. A végére föltettem a csőnek egy ilyen kis szilikon gumivédőt, hogy ne vágja el a zsinort a dobáskor az ólom, hiszen azért ez egy nagy tömegű kosár, hogyha még meg lesz töltve majd etetőanyaggal, akkor ilyen 80-90 gramm is lehet. Viszont ez egy nagyon jó karakteres bot, ezzel tényleg lehet súgogtatni, egy nagy 5500-as orsó van rajta, úgyhogy a 90 métert azt meg fogom tudni ezzel szépen dobni, és hogyha kell, akkor még mögé is tudok nyújtózkodni 10-20-30 métert, hogyha nagyon szükséges, bár remélem, hogy azért ki fognak jönni ezek a nagy testű halak a rövidebb távra is. Mert leteszem a botot, és akkor elmegyek, bekeverem gyorsan az etetőanyagot, ugye semmi extra nincsen benne, kevés vizet kell hozzátenni, át kell keverni, és amíg itt kiépítem rendesen magamnak a horgászhelyemet, addig szépen fel fog ázni ez a pellet, teszek hozzá majd lehet egy kis pelletragasztót, ahogy szoktam, hogy ne durranjon szét, bár itt annyira most nem mély a víz, viszont a nagy távolság ezt indokolja, hogy egy kicsit meg legyen ragasztva a pellet, egy kicsit ragacsosabbra kell keverni,
hogy ne robbanjon le rögtön róla, hanem azért valami jusson le a ajzatra is. Na, megyek, akkor gyorsan bekeverem, aztán kezdhetjük a horgászatot. Hát elkészültem a dolgaimmal, itt van a pellet, hát ezt a Red Krill Sticky Mixet fogom most használni, hiszen ez egy rákpasztás cucc. Az alapozáshoz még nem, hiszen igaz, hogy azt mondtam, hogy nem alapozok, tehát azt értettem az alatt, hogy nagy mennyiséget nem, de azért egy 5-6 dobást azért el fogok végezni, már csak azért is, hogy a kezemben benne legyen a dobás, hiszen ilyen nagy távolságra azért ritkán szoktam horgászni. És mielőtt neki kezdenék ennek a műveletnek, előveszem a dobókesztyűmet, és így egy ilyen kis új védő, hiszen fonott a dobó előkém, és az nem barátja a újnak, hogyha véletlenül megcsúszik, akkor nagyon csúnya sérülést tud okozni. Úgyhogy a dobókesztyűről nem feledkezek meg. És hát akkor itt van előttem most már a cucc, itt van a végszerelék, és akkor egy pár alapozó dobást végzek, hiszen azért mellettem boiliznak, és azért rakétázzák be a cuccot. Azért nem szeretném, hogyha lerántanák rólam az összes halat. Azért remélem hagynak nekem is. És mint mondtam, ilyen 90 méterre van kiklipszelve a zsinórom, oda fogok etetni, és majd meglátom, hogy mennyire kell mögé nyúlni. A tapasztalat az az, hogy itt Maconkán általában az alapozás mögé kell menni egy 5-10 méterrel, és valamiért ott vannak a pontyok, de hát majd ez ki fog majd derülni. Na, lássuk akkor a... Vigyáznom kell, hiszen itt ilyen hatalmas terméskövekre van fölállítva a ládám, és a mocorgásommal legutóbbi egyik videómban láthattátok, milyen szép eséseket tudok produkálni, hogyha beakad a lábam. Úgyhogy erre vigyázni kell, ha nem muszáj, akkor nem is állok föl. De nem biztos, hogy meg tudom így ülve dobni ezt a... De ezt meg tudtam dobni, úgyhogy amíg nem muszáj, addig nem állok fel, hogy minél stabilabban közelebb legyek a földhöz. Na, akkor legyek hozzá közel, amikor éppen segre esek. Velem szemben van egyébként a egyes sziget. Tele van az is, tele van horgászokkal. Hát nyilván sokan jönnek ide ilyenkor pontyozni. Valószínűleg, hogy jó fogási esélyekkel is. Az ilyen nagy távolságokhoz kell a nagy áttételű orsó, hogy minél gyorsabban ki lehessen csévélni a zsinort. És hát ezt a botot azért kedvelem az ilyenfajta horgászatokhoz, mert egy, hogy nagyot tudok vele dobni, kettő pedig elég érzékeny, és nem veri le a halakat magáról, még a kisebbeket sem. Úgyhogy ezt a EA-metód kárpót Erdei Attila nagyon jól eltalálta. Hát nem véletlen, azért nem egy nyeretlen 2 évesről van szó. Tehát azért, amihez adja a nevét, azért az rendben van. Na, akkor ez a rákpaszta, ez borzasztó jól tapad egyébként, tehát egy 6 deci vízzel kevertem fel az 1 kilót, és hogy 900 grammot egész pontosan, és a 6 decivel tökéletes lett az állaga. Van velem szemben egy nagy zöld boilis sátor, azt célzom. Abba, ha beletalálok, akkor az már jó, azt gondolom. Bedobás után, mivel egy kicsit tapadós ez a kaja, várok egy pár másodpercet, és csak utána ütöm ki belőle a kaját. Kicsit meg is kell rázni. Picit iszapos egyébként az alja, de hát nem kell tekergetni a cuccot, azért az a 70-es kosárba le tudám süllyedni az iszapba. Azt viszont nagyon ügyesen megoldotta Králik Karcsi, hogy ennek a kosárnak az alja ilyen ívelt. Úgyhogy ha az bele is süllyed, attól még a töltet az a felszínen tud maradni. De hát nyilván majd a csalival úgy kell játszanom, hogy egy balanszírozott csalival kell horgásznom. Ami még akkor is fenn van, hogyha esetleg a kosár behull a iszapba.
Hát nincs nagy vízmélység valóban. Egy rózsaszín csalival kezdek, ránézés ilyen 8-as méretű, egy erősebb, masszívabb, vastaghúsú horoggal. És még az elején nem használom a sticky mixet, hanem még visszadobom a etetésre egy 4 dobás erejéig, és hogyha nincsen kapásom, akkor fogok majd beljebb menni. Lehet, hogy nem szükséges az aroma, mert nagyon jó kis ragadós lett a pelletem. Nem szükséges még tovább ragasztani, de lehet, hogy egy kis plusz aroma az jót fog majd tenni, úgyhogy behoztam magammal a aromaspréket is. Na lássuk akkor az első dobást. Legalább meg tudom jelölni az etetést is. Nézni. Jöhettek halacskák. Már volt is egy kapásom, de valószínű dévérkeszeg volt, mert ez a meghúzza és beejti jellegű kapás volt. Meg is van szerintem, majd mindjárt kiderül, de biztos, hogy nem ponty. Nagyon jó a dévérállománya egyébként ennek a víztározónak, hatalmas dévérek vannak benne. Szerintem legutóbb, amikor horgáztam, akkor is én dévéreztem, egy versenyen voltam. És hát nagyon-nagyon jót szórakoztam a hosszú előkével, ilyen 60-70 méterről kellett húzni a szép dévéreket, meg karikakeszegeket. Hát nyilván most nem az a célhal, de hát mindegy, az jöjjön valami, ne unatkozzon az ember. Na gyere kis kovám, az hát egy szép dévér. Úgy. Nem rosszak azért ezek a halak se. De lesz még itt szerintem ponty is. Ha a dévér ott van, akkor előbb-utóbb a ponty is fel fog figyelni az etetésre. Egyébként kezd beborulni az idő, holnapra esőt mondanak, úgyhogy pont egy ilyen hidegfront előtt vagyok, ami hát lehet, hogy pont jókor, de lehet, hogy pont már rosszkor vagyok, mert vagy nagyon zabál a hal, vagy már egyáltalán nem. Úgyhogy ez benne van a pakliba. Minden esetre holnapra ilyen 80%-ra mondják az esőt, úgyhogy a
távdobó bajnokságon nem irigylem majd a srácokat, de remélem azért, hogy megússzák, hiszen lehet, hogy nekik nem, de a víztározónak nagyon-nagyon kell az eső, mert borzasztó alacsony a vízszintje, már kritikusnak mondható, úgyhogy ide nagyon-nagyon kell egy igazán komoly eső, illetve az, hogy télen rendesen legyen hó a hegyekbe, legyen csapadék, ami tavasszal elolvadva rendes vízszintre föl tudja tornászni ezt a hatalmas víztömeget, mert különben, ha ilyen alacsony vízszállással mennek neki a következő évnek, akkor biztos, hogy az problémát okoz. Hát pár dévérkeszeg után cseréltem csalit, fehér színű csalira váltottam a rózsaszínt, illetve megragasztottam a pelletet ezzel a krilles cuccal, és hát egy 10 perces ütemre sikerült ezt a gyönyörű, ne ugrálj Béla, ezt a gyönyörű tőpontyot fognom. Hát ez az igazi macunkai jószág, ezért szeretnek nagyon sokan ide járni, hiszen ilyen gyönyörű pontyokat lehet fogni. És hát amit mondtam, a célkitűzésem az volt, hogy legalább egyet fogjak, ez már sikerült, úgyhogy innentől kezdve már örömpece lesz a játék vége.
Hát legmerészebb álmaimban se gondoltam volna, hogy sikerül még egy szép koit is fognom. Hát tudom, hogy vannak maconkában gyönyörű koik, de ráadásul, jaj, de virgonc. De egy ilyen gyönyörű nyurga testűt sikerült most bölcsőbe tennem. Gyönyörű színe van, ilyen igazi őszi színű kis koi. Hát nem lehetek elégedetlen, hiszen mellettem volt egy csapat, akik összepakoltak, hiszen egész nap 2 darab halat sikerült fogniuk. Nekem már itt a második, és még van bőven időm a horgászatra. Annyi egyébként a trükkje, hogy az előző hal után is dobtam egy 5-öt, ilyen etetésgyanánt, és úgy dobtam vissza rá a végszereléket. Továbbra is a fehér színű csali az, ami működik. Nagyon érdekes, hogy a szín az mennyire fontos, hiszen az aromája az ugyanaz ennek a csalinak, ugyanaz az íze, csak a színe más, és érdekes, hogy a pinkre nem volt kapásom, váltottam a fehérre is, 2 halat már adott. Úgyhogy nagyon fontos a szín, én mindig szoktam mondani a csaliknál is. A változatosság kedvéért most egy szép tükrös sikerült fognom. Ó, nagyon hideg ez a hal már. Szinte biztos vázik szegénykém a vízbe. Gyere, hadd mutassalak meg. Egészen picike farokúszója. Hát ugrálj be. Gyere. Egészen picike farokúszója van szegénykémnek. Nem tudom, elkopott vagy mi lett vele. De gyorsan engedem is vissza. Aztán folytatom a pecát.
Hát sikerült megfognom szerintem a naphala nekem. De egyébként is hát ilyen hatalmas tőpontyot. Hát én nem is tudom mikor fogtam utoljára. Jézus Mária. Na jól van, várj, megpróbálom fölemelni. Hát ez a shrimpaszta, ez működik, úgy látom itt is. Ide nézzetek. Azt a betyár. Nagyon nagy. Hatalmas, gyönyörű töves. Hát nagyon nagy csata volt. Tehát féderbottal ilyen halakat fogni, azt gondolom, hogy ritkán sikerül. Meg is jött a halőr kollega közben, mert le kell mérni itt Maconkán ezeket a nagy jószágokat. De van kapcsolva ez? Gyere, nyugodtan csinálj. Fú. Hát, talán megérkezett a búcsúhalam. Ha ezt megfogom, akkor már pesedobokon nem pakolok, mert kezdek fázni, meg kezd sötétedni. Hát mindent egybevetve marha jót szórakoztam itt Maconkán. Tényleg itt ebbe a alacsony vízállásból, hogy egy kicsit összeszűkült a halaknak a élettere. Nagyon szépen lehet fogni ezeket a jó halakat. Tehát senki ne gondolja azt, hogy én egy akkora nagy pony mágus vagyok. Halló, túrót, csak és ki lehet használni az alkalmat, és el lehet ide látogatni, hogyha valaki szeretne ilyen szép nagy pontyokat fogni. Ugye 15 kg 40 dekás volt a legnagyobb halam, egy halvesztésem volt eddig, remélem, hogy ez meg lesz. És hát egy ilyen 5 perces ütemre tudtam végül beállítani a halakat. Biztos, hogy nagyon szépen lehetett volna őket fogni, hogyha nem kell közben még kamerával is szórakozni. De hát a kulcsa az a pecának a ráetetés volt, illetve ez a redgrilles aromával egy kicsit megturbózott anyag, amivel ráhorgáztam az etetésre. Az etetésre nem tettem be semmilyen aromát, ott simán ez a rákpasztás Akroft etetőanyag ment, és amivel ráhorgáztam, ahhoz tettem egy kis ilyen ragasztós redgrillt. És itt is igaz az a fárasztás, amit én sokszor szoktam mondani, hogy ilyen 45 fokból, hogyha szépen tartjuk a botot és feszes a kontakt a hallal, be lehet szépen állítani magunk felé, és akkor szépen jön ő ki, egyenes vonalban nem megy ő se jobbra, se balra, ki lehet szépen szedni a szektorhatárokon belül is. Nyilván, hogyha megindul jobbra vagy balra, akkor meg kell állni egy kicsit és engedni neki, de ő is most nagyon szépen, még meg is indult, még gyorsabban is kell tekernem, mert nagyon elindult felém. Sokszor egyébként, hogyha jobbra-balra forgatva húzzuk a halat, akkor szegény azt se tudja, hogy merre menjen. Így meg, hogyha beindult egy irányba, akkor szépen komótosan jön ő. Nem fáj neki semmi, nem húzom, nem rángatom, jön szépen kifelé.
Na most van ez, amikor ilyenkor egy picit megállok, mert vissza kér egy keveset. Van ám forgalom, ezt a pocok dzsambori van itt mögöttem. Kacsák is már csak mondják, mert kezdenek el vackolni már éjszakára. A víz szélében van nekik egy ilyen kis fészek, ide bújtak be. És hát ez a maconkai víztározó tényleg arha szép, tehát szemben most már a hegyeknek a színe is megváltozott, az élénk zöldből ilyen rozsdabarnára változott. És hiába mondjuk erre, hogy ez egy intenzív víz, hiszen az, de nagyon jó kezekben van. És nagyon pihentető, tényleg nagyon jó pihenő is volt itt horgászni most. Hát holnap meg majd meló. Kíváncsi leszek a távdobásokra. A távdobás ugye hát a féderrel a távolság, amit ott meg szoktak dobni, az ilyen 180-200 méter. Hát nekem elég volt ma a 90-es távot horgászni. Arra az etetésre szépen összeállt a hal, pedig elkezdtem mögötte is próbálkozni, mert az a tapasztalat, hogy itt mögötte jön a hal, ugye mondtam az elején, de ott nem volt semmi. Utána visszajöttem az etetésre, és az etetésről jött az összes halam. Úgyhogy vannak kivételek, amik erősítik mindig a szabályt. Ilyen nagy hal fárasztásnál szerintem a türelem a legfontosabb, nem kell kapkodni, nem rángatni a halat. Szépen, nyugodtan, nem verseny van időnk. Ez is egy jó testű hal lesz a mozgásából ítélve. De meglátjuk majd mindjárt, remélem. Gyönyörű nyurga, testű jószág. Na gyere, hát ha most már meg tudlak szákolni. Ez az. Áháhá, megvan. Jól van. Hát itt a búcsú halam, amit visszaengedek. A hegyékoma. Gyönyörű, nyurga, testű jószág. Na, ússzál el. Szevasz! Na hát ennyi volt a mostani haladó. Én köszönöm, hogy velem tartottatok ezen az epizódon is. Sikerült egy jót horgászni, én azt gondolom, és remélem, hogy kedvet kaptatok ti is. Ha így van, akkor használjátok ki még ezeket az őszi napokat is. Ha nagy halat akartok fogni, akkor érdemes ellátogatni ide Maconkára is, mert most komoly esély van rá. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!